Na most valami stream elindult kifele, hát hogy most ide is ére. Ide ér? Jé, ide ér. Na most ránézek. Hát várjál, majd mindjárt megnézzük még azt. Na, működik. Egyelőre. Igen, és figyelj, az indexkép gyönyörű, a csatorna borítóm. Hát ennél jobb se lehet, na mindegy, megnézzük, hogy most mennyire késik. Hát most is abban van beállítva egyedüliként. Tehát most annyira nem hisztizik. Tűrhető. Jó van ez így. 40-re van korlátozva az FPS, legyen már 30-ra, hello. Na, merre vagy amúgy? Hello, most eléggé szaggatva. Game. Megint. Na, mindegy. Oké. Okay. Az lett itt most a feladatunk, hogy mennyi clay kell ehhez még egyszer? Na most már clay talán lesz használható vagyok amúgy dolgokra. Most már működik. Jó. 82/4 az... Csűn! Ez most nem fog menni nekem. 2x4 osztva 64-rel. Az 5,5 stack. Ja. Szóval... Mondom. 1, 2, 3, 4, 5. És azt a 28-at kiszedjük. Mondjuk így. Akkor a döltet ezt elrakom, mert az most mégse kellett. És azt akarom venni, hogy milyen mortárunk van. Hát semmilyen. Itt esetleg mortár. Van 2 steel mortárunk, az nagyon jó. Abból legalább az egyiket el fogom használni. Szóval a Grehek New Horizonben alaposan megmódosították a NEI-t, és lehetőség van ilyen féli medi autokraftolásra a NEI-ben. Na. Ezt most nem te fogod csinálni róla, bocsi, mert ezt hosszabban kell elmondanom, de majd a streambe vissza tudod nézni a YouTube-os fotban. Szóval úgy működik a dolog, hogy megkeresem, hogy mit szeretnék craftolni. Az esetünkben a Growth nevezetű dolog lesz. Megnézem a receptjét, és itt azt mondja nekem, hogy kell nekem ehhez egy vödör víz, homok, gravel és claydust. Ha Shift-Alt nyomok rajta, akkor ez itt bal oldalt megjelenik. És ami nekem még kell, az a claydust. Ennek is megnézem a receptjét, erre is nyomok egy Shift-Alt, és megjelenik a recept.
És azért ezt a Small Pile of Clay Dustot választottam ki, mert ha erre rámegyek és megnézem itt a Shapeless Craftingban, akkor azt látom, hogy ez kell egy mortár meg egy clay. Ezt is hozzáadom Shift A-val, és ha rámegyek itt oldalt, akkor itt látjátok, hogy van egy nagyon halvány csík. Ezt meg tudom úgy mutatni, hogy jobban látszódjon, csak az kellene valami világosabb felület. Van persze nincsen. Nem fogjátok látni ezt a csíkot, de itt van egy halvány csík, és ezzel össze tudom kötni ezt a 3 sort, és ez most egy bookmark group lett. És hogyha jobb klikkel ráklikkelek, akkor ez egy úgynevezett crafting chain lesz. Ez azt jelenti, hogy ezeket automatikusan, úgymond automatikusan le tudja craftolni a karakter. És ez úgy működik, hogy itt fölül, ami a kezdő recept, beállítom, hogy hányat szeretnék craftolni. A quest azt mondja nekem, hogy 162-t kell. Tehát én ezt most fel fogom Tigris, üdvözöllek. Iratkozz a csatornára, köszi. 162-ig. És látjátok, itt most azt fogja nekem mondani, hogy nekem kell 126 red sand, 84 clay dust, 126 gravel, és 42 vödörvíz. Na, a vödörvíz az majd egy érdekes kérdés lesz, azt majd megmutatom, hogy ez hogy működik. Minden esetre után nekem kiszámolta, hogy a 84 clay dusthoz 336 small pile of clay dust kell, és azt is kiszámolta nekem, hogy ez ugyanennyi clay kell, illetve a mortára azt írja, hogy 336 kell, de valójában nem ennyi kell belőle, hanem ennyi durability-t fog tőle elvonni, mert a mortár az ugye úgy működik, mint az összes retekes eszköz, hogy ha craftolok vele, akkor nem az egész item tűnik el, hanem csak damage-et kap az item. Na, hozok be valamennyi vizet. Vigyázz, mert ott van kint valami furcsa pók, ami nem sima pók. Azt hiszem lila volt a szeme. És nem is tudunk aludni. Hol van ez a pók? Valahol fent lehet. Aha, ott. Jaj! Kis pók, ne! Hú, de beszaggattam. Közben köszönöm a feliratkozást. Jó, na várjál. Viszont hangos volt a cucc. A pókica nagyon hangos volt? Nem, hanem a YouTube feliratkozás. Te figyelj, azt hogy oldod meg, hogy ezeket te halljad? Mert nekem be van állítva a hát majd megmutatom. De... Mert ez nekem egy külön külső, ilyen webes alkalmazás van, és akkor ez egy ilyen böngészős overlay-ként benn van. Na, mert nekem ugye a Streamlabs alapból berakja magát a widgetet, tehát az nincsen baj. Viszont én magam nem hallom, csak a streamben jelenti be, ha ugyan bejelenti, majd visszanézem az előző streamet. De nekem nincs akusztikus visszajelzés sem, és amikor mert a Ricsi egyébként bekövetett Twitch-en, és én ezt nem is hallottam, meg a chatet se hallottam. Hát nem tudom, én annyira hallottam, hogy most így majdnem infarktust kaptam, de amúgy, ja. Majd megmutatom. Nyugodtan de amúgy köszi a feliratkozást. Hopp, jaj, ne, a kardomat kidobtam, vét akartam nyomni. Balfaszkodok itt, nem igaz. Na, szóval. Ott tartottunk, hogy crafting. Ja igen, a fémvödröket akartam megkeresni, van nekünk 5 darab fémvödrünk. Kimegyek és szedek 5 vödörvizet. És szerintem magamhoz veszem ezt a 2 mortárt azért, nagyon tele lesz az inventory így. Ezt a csizelt ezt lerakom. Meg lehet, hogy a 2 táskát is le kéne rakni. Vagy legalábbis az egyiket. Na már 693 feliratkozón van, még páran feliratkoztok, és akkor meg lesz a 7000, nyomjuk, megosszátok a streamet. Meg ilyenek, meg menjetek át Ronnak is a nézetére, ő Twitch-en streamel. Hát most az ő nézetét pont nem tudtam belinkelni egyelőre, de majd
Ott lesz egyébként a vodként a leírásban, meg mindenütt. Twitch.tv/84. Egyébként igen. Nem egy bonyolult dolog. Na, szóval ezen a bookmark groupon, hogyha nyomok egy Shift-C-t, ja, nem vettem ki a mortárt. Szóval, először is, ha a bookmark groupon nyomok egy Shift-et, akkor mutatja nekem, hogy milyen itemek hiányoznak tőlem. És itt azt mondja, hogy 80 mortár hiányzik, de csak azért, mert a durability-s mortárokkal nem tud jól számolni. De ezt figyelmen kívül hagyhatjuk, viszont az összes többi cucc az elméletek megvan. Ha nyomok rajta egy Shift-C-t, akkor látjátok, hogy elkezd nekem craftolni. És le is craftolt egyébként a clay dustot. És szépen adagonként le tudom craftolni vele a... Szia Alberton, nem döges MP-s, csak véletlenül küldte ki a YouTube. Már össze-vissza kavarodott itt nálam az elején, aztán már mindenféle címmel is ment ki értesítés akkor ezek szerint. Úgyhogy bocsi, nem ez most Gregtek. Döges MP, szerintem holnap lesz, ha lesz. De nem biztos. Itt most egyébként annyi lesz a sztori, hogy elbögtük a questet, mert szerintem a questben igen, ez a 82 clear-desztes quest az nem lesz meg, de ez optional szerencsére, mert gondoltak a fejlesztők arra, hogy ezzel majd probléma lesz. Úgyhogy ez itt mind optional task, és csak a végén vannak crafting taskok, amik kötelezőek. Ezeket majd szépen megcsinálgatjuk. De most egyelőre 5-ösével craftolgatjuk a vizesvödörrel a cuccokat. Még azt hiszem, hogy 7 crafting van hátra. Ezért kapcsoltam ki egyébként a nem végtelen vizet a modpackban, mert engem sem rettenetesen zavar. Nem, hanem rettenetesen zavar, hogyha elhasználok egy ilyen tavacskát. Hát igen. Viszont nagyon nehéz azt a vízgenerátort megcsinálni, amit a modpack úgy gondol, hogy kellene. Most miért nem akarod craftolni, fiam? Még nem tartunk ott. Ja, mert kifogytunk a clay dustból. Aha, elfogyott a mortárunk. Az baj. 2 steel mortár, az így hús. Na, akkor craftolunk mortárt. Mi kell nekünk a mortárhoz? Kell nekünk mondjuk 10 kő. És hát azt érted, azt nem erre akarom elhasználni. Viszont egyszer van nekünk Broke Tyronunk. És ez a Vanadium Steel se lesz jó nekünk egy jó darabig semmire. Igen, van Twitch-en, de nem streamelek oda. Odaról streamel, úgyhogy ha azt akarod, akkor oda menjél. Ne, és Vanadium Steelben nem lehet ezt a vackot csinálni. That's unfortunate. Hát akkor sima vasból fogjuk csinálni. Yeah. Fejezzük be ezt a craftingot. Aki még egyébként nem nézte meg az új ARG videómat, az stream után, tehát nem most, stream után nézze meg majd azt is. Vagy holnap. Nézd meg, ki halász engem. Hát vagy holnapja. Ja.
íródik már az új ARG-re, úgyhogy... Tudja Erre, hogy mi valaki, hogy kell mondjad? szervet csinálni könnyen és gyorsan, ezt kérdezik. Hát vannak ingyenes hostingok, de nyilván azok csak arra, hogyha haverokkal játszotok. Nyilván lehet a saját gépeden is futtatni, nem tudom, hogy mire kell, vagy éppen modoltot akarsz, vagy vanillát, vagy miért, vagy pluginosat, ez nyilván sokrétű. Lehet, hogy egyszer erről lesz tutoriálom egyébként, meglátjuk. Mi a nevet, Twitch-en bekövetlek. Hát most nem tudom, hogy simán Rollchill vagy Rollchill Senpai, de hogyha simán rákeresel, hogy Rollchill, akkor ki kell dobja. Tudtam, olyan valahol szerrősínőről. Szóval ezt elosztom így, és akkor kap ez a sütő, ez a sütő, ez a sütő, ez a sütő. Mi? Ó, mert ezt még át kell alakítani. Szóval, miután megcsináltuk ezt a rengeteg growth-ot, meg kell keresni azt a csodálatos eszközt, amit úgy hívnak, hogy Brick Mold, és biztos vagyok benne, hogy van ilyenünk, csak nem tudom, hogy hova tettem. Szóval meg kell keressük. Nem ezt akarom, hanem ezt akarom. Tehát téged... Mi nem tudom ezt research-el megkeresni? Biztos vagyok benne, hogy craftoltam ilyet. Tuti biztos vagyok benne. Megvan. Hát én nálam is volt valami, amit nem dobott be, tudod. Úgyhogy lehet ez nem mindenre jó, vagy nem tudom. Igen, az a baj, hogy durability... Nem, az fáj neki Más annyira, hogy a durability van metája. az Igen. Nem. Amúgy vannak itt ilyen gumik, ezeket ki kéne innen. Hogy hívják volna a fából. Gumi. Hát tudod, amit Ja, mutattál szolgáld ki ott. magad. Mindjárt keresek hozzá olyan eszközt. Na, és ezt viszont már ki fogom tudni égetni. Ugye most ez 3 sütőben fog égni a cucc. És nem kell Elkezdjétek megérni nekem ezt a chaten írkálni, lényeget. hogy szaggat a stream, mert tudom, hogy szaggat a stream most. Nekem is szaggat a játék is, úgyhogy nem kell most ezt írni. Köszönöm. Szaggat a hang! Na. Vegyünk egy kis fát. Nálunk a fa az ilyen kis izéken nő. Ilyen kis pálcikákon nő. Vagy Azt az férfi, majd eszközt eldönti keresem magának. amúgy, hogy... Szerintem ott a fáknál van egy chest, és abban van ilyen cucc. Azt mondod? Ezt hallottad? Mit? A zombi hörgést? Valami van erre, lehet, hogy... Aha, igen, ezt már hallottam, el is akartam indulni, de... Köszönöm a követést Twitch-en. Mondjuk tök mindegy, mert úgysem megy oda a stream, de... Szóval... Na ezt a hangot még én is hallottam, hogy bekövettek Twitch-en. Igen? Aha. Jó, akkor most Mármint, menj hogy át téged. 84-hez, és... Ja. Őt is tessék bekövetni, mert ott még megy is a stream. Úgyhogy talán még érdemes is. Jó, ez csak egy darab zombi hörgés volt, szóval lehet, hogy valami a bolondját járatja Nem, velünk. vagy pedig lehet, hogy tudod, alattunk van, és akkor pont olyan közelségben van, hogy bányában, hogy felhallatszik. Szóval, Elképzelhető, olyan van, főleg ilyen régi 1.7.10-ben meg ilyenek. Hogy még alulról is hallod. ez itt van. Mondom, lehet alattunk van a mizé, barlang. Csak megint nem sikerült lecserélnem a journey map-et olyanra, hogy mutassa a szerven a mobokat. Na Minecraftban ki kell hallani, hogy merre van a mob. Ó, megtaláltam. Aha. Pillanat. Mindjárt alkotok valamit, mert szerencsére nekem van egy trükköm. Aha.
Azért nem szeretem az ilyen kivilágítatlan mini barlangokat, mert Mert beleszpónolnak. nem is csak az, hogy beszólnak, hanem van egy-két olyan mob, ami ha beleszpónot tudja lagoltatni a játékot, meg robbanásokat idéz elő, meg ilyen kedves dolgai vannak. És tekintettel arra, hogy nem tudom, hogy mennyire lesz teljesítményigényes a pak a későbbiekben. Nem biztos, hogy azt szeretném, hogy instant széné terheljük a szervert, úgyhogy még nem is kezdtünk el érdemben csinálni semmit. Innen homozzunk ki, lehet az volna a legjobb. Mármint, hogy akkor nem... Én ki tudom építeni magamat, csak ugye nálam van az összes építőanyag. Azért mondom, hogy én kihomoztam magam. Az majd visszanő. Megszedtem. Amúgy is ki akartam szedni ezt a kábelszont. Valahol... Hova lett az aranya? Lehet, hogy a miner backpackbe. Mert szedtem ott Az lehet. Ilyen impure pile of gold dustot. Ja, az király. Az mindig király. Na, szóval. Itt a tűzhelyben szépen égnek ezek a cuccok. Úgyhogy az lesz a feladat, Rolcsi, hogy amellett, hogy azt csinálsz, amit akarsz, időnként nézzél rá a tűzhelyekre, és szóljál, ha már nem égnek. Jó. Hát én azt mondom, hogy lehet, hogy akkor elkezdem megpróbálni ezt a izét, ezt a fát, csak előtte lepakolok, mert tele vagyok mindenféle cuccal. Addig kitakarítom neked a környéket, jó? Jó. Mert itt azért úgy látom, hogy spónoltak dolgok helyeken. Hogy tudok falra tenni, tudod, a izével? Sima V betűvel. A V betűvel, igen. Ezt ide rakom a ágyam fölé a miner backpackeket. Na ezt akarom, vagy nem akarom, hogy felrobbanjon? Gravel Creeper az azért jó dolog, mert hogyha felrobban, akkor gravel blokkokat spónol. Jó, de nem mindegy, hogy hova. Hát, itt amúgy is gravel van, szóval itt nem lenne olyan nagyon látványos. Akarunk... De gyere, robbanj rám. Az igen. És a Gravel Creeper még azért jó egyébként, mert hogyha sikerül valahogyan charge tenni, akkor még több gravel spawnol. Közben jött itt nagyon egy chat üzenet. Ogda az nem olyan jó, hát figyelj, hogyha Aternos nem jó, akkor megbérelni kell a szervert, a saját gépeden futtatod. Nekünk is egyébként most annyit elmondhatunk ennek a szervernek a hátteréről, hogy ez Ronnál fut egyébként egy gépen, és igazából úgy tudok rá feljönni, hogy kinyitott egy portot, és akkor így játszunk, tehát így leegyszerűsítve, tehát mi is Aternoson meg ilyenekkel játszunk, de ott neki van erre külön gép. Remélem, hogy nem árultam ezzel most el nagy titkot amúgy. Jó, nem. Jó. Szerintem én ezt említettem egyébként a saját streamemben is szerdán, szóval Jó, csak tudod, hogy... olyan nagyon nagy titkokat nem szoktam én se tartani ebből. Nyilván pontos címet nem adunk. Hát jó, persze, az egyértelmű. De azon kívül engem nem zavar a dolog. Ja, hogy te most elkezdtél fát vágni. Oké. Hát nem fát vágni, hanem ezt itt kicsit, mivel hogy ide akarom megfodrászolod, értem. Nem, csak én azon lepődtem meg, hogy került dzsungel sapling. Hogy hullik a sapling, aha. Igen. Berakom ide a ládába. Egyelőre. Ne! Fél HP. Anyu, ez csak a lakhibája. Na várjál, mert... Hát igen. Miből hiányzik? Azt mondja, hogy hát a legkevesebb az Daily, az Root, hát majd mindjárt megpróbáljuk. Mondjuk az a baj, hogy most nem éhes a karakter, úgyhogy olyat kéne, ami... Ugráljál egy kicsit, és akkor éhes lesz.
Ha lenne már healing exünk, Isten bizony felhílelnélek, de hát Nagyon nincsen laggol még. a stream, na nem mondd már tényleg. Tudom, hogy laggol a stream, de ez van. Túl sokat nem tudok tenni az ügy érdekében. Amit tudtam, megtettem, úgyhogy innentől kezdve. Egyébként annyira Az azért van, nem vészes. na az van Rócsi, hogy hát nem gondoltam volna, hogy ez is el fog jönni, Hm? de szükségem van egy kis technikai szünetre, Oké. hogy én kiváltom a skint waitingre, Oké. és egy fél, hát legyen egy 2-3 perc, és visszajövök, jó? Oké. Ö, Hozzáadom gyorsan a Discordot a forrásokhoz, és akkor legalább téged hallanak az emberek, mert a Oké. waitingnél nem volt is. Jó. Application, hogy van ez? Hát addig Application audio. esetleg átvehetnek hozzám. Vagy lássák, hogy én mit csinálok, bár túl sok értelmes dolgot nem fogok, de... Ja. Aki esetleg új, az iratkozzon fel, és nézze meg majd a legújabb ARG videót a csatornán, ami nemrég került fel, azt mindenképpen érdemes megnézni, szerintem. Készül már egyébként a következő belőle. Pont nem ezt akartam, bakker. Na akkor megint mehetünk egy szinten lejjebb.
Shit. Jó, erről nem beszélünk. Már csak 6 feliratkozók és meg lesz a 700, úgyhogy hajrá, hajrá. Ezt? Oké. Na meg vagy. Na, akkor elmehetek, most már vagyok ismételten. Király. Marha lassan ébren a mikrofonom, miután visszaveszem némításból. Neked is ilyen fizikai gomb van rajta, vagy ilyesmi? Nem, konkrétan fel kell hajtanom a Ja, mikrofon. tudom. Na, öcsémnek van olyanja, ha. Abszolút mechanikus. Viszont úgy néz ki, hogy amikor lehajtom, akkor valamiért mégsem enged vissza a hangot, hanem még kell neki egy kis Aha. nógatás, hogy visszaengedje. Nekem meg gomb van, úgyhogy szoktam is kapcsolgatni, hogyha mit tudom én. Tőle így nagyon érzem, hogy mondjuk köhögni fogok, mert nálam sajnos ez elég gyakori. Most pont nem nyomtam ki, de egyébként ilyen esetekben, hogyha így tudom előre, akkor úgy próbálom kinyomni, hogy ne elszallgassák a nézők, hogy itt meghalok. Ne hallj meg! Na, van egy dzsungel sapling, amúgy lehet, hogy el kéne valahol ültetni, hogy több fa legyen. Hogy elég legyen Itt a van vizéhez. még 4 vagy 5 itt a ládában. Aha. Illetve van ilyen dzsungel croppunk is, Mm. meg vannak cropstickjeink is, de jobban jársz, hogyha azt ülteted el. Aha. Könnyebb leszedni. Amúgy. Na, szóval azt mondja nekünk a quest, hogy
kell nekünk csinálni 28 darab bricket. Ja, bocs. Akkor ezt így, és azt mondja, hogy ebből kell nekem 28. Ezt mondom, hogy hogy a izére kell elmenni, értem. Jó. Ja nem, bocsánat, hülye 14 craft, jó. Akkor ebből 10 van már. Tizennyolc. Jaj. Na mi az? Amúgy. A csípen vacakol Ja. ismételten. Valószínűleg most nem fogom ezért túlhúzni a streamet, tehát 10-kor lelépünk. Ja, hát én is ugyanígy, de ezt mondtam is, hogy holnap én nekem is lesz menni való, meg Ja, én ilyesmi. amúgy holnap itthon leszek. Mm. Most a hétvégén itthon maradok, mert sikerült áthoznom egy csomó ruhát Mm. a másik lakásból, Mm. és most az a terv, hogy kimosom őket, mert Mm. hát sajnos elég dohányszagúak. Hiába voltak szekrényben, meg lett vigyázva rájuk. Mm. Minden ellen nem lehetett őket megvédeni. És hát gondolod, hogy egy nagy sitter zsáknyi ruhát hoztam át. Mm. Bármilyen furán is hangzik ez a mondat. Úgyhogy most két dolog jár a fejemben, a szélen kívül. Az egyik az, hogy több adagban mostam ki az itthoni mosógépben. A másik pedig az, hogy szétdobom néhány szatyorba, és elviszem, mert van itt egy ilyen bubble mosoda a környéken, és lehet, hogy elviszem oda, mert egy picit nagyobbak a mosógépek, nem sokkal, csak egy fokkal, és lehet, hogy akkor ott ki tudnám mosni. Nem. Akkor talán kicsit kevesebb adagban kellene kimosni. Jó, akkor van tankunk, meg kontrollerünk. Azt mondja, hogy kell casting channel, meg faucet. És az egyiket ketté vágjuk. Kettőnek kell lenni egy Meg enyhe. kell várni, ameddig kinő a fa. Nem muszáj megvárni, mert hogy a random plant staffos ládában van bone meal, illetve a mortár meg a csont összekraftolásával tudsz bone meal csinálni. Jogos. Úgyhogy nem muszáj feltétlenül megvárni. Tudod, ilyen vanilás mechanikák vannak, hogy Aha. a bone meal-t a saplingre rányomod, akkor megnő a fa. Bocsánat, csak ironizáltam kicsit.
Már nagyon ironikus hangulatom van, mert képzeld, egész nap ilyen hivatalos dokumentumokat kellett kitöltenünk. Az élvezet a tetőfokára hágott. Csak azt nincsenet, körbe kell vennem 8 Most várják, blokkkel. cropstickre nem tudom azért használni a bone meal-t, ugye? Tehát az csak A rendes... cropstickre nem, csak rendes saplingre Na, tudod. jó, hát akkor ezt mindjárt ültetem valahol itt. Az lenne a menü, hogyha itt van ez a fa, amire elkezdtem, és mondjuk erre valamerre leraknék még egyet, és akkor összekötni a kettőt. És figyelj, még ki is blokkozhatod ezt a kis 2x2-es fizetés akkor, és akkor ide akár ülteted is, vagy akár, figyelj, itt nagyjából ez a tó, ez kb. Fix most már, mert ide raktuk ezt az épületet, Aha. de amúgy úgy landscape-eled a területet, ahogy szeretnéd, Uh-huh. és van egy csomó dörtünk, amúgy már szedtem. Uh-huh. Úgyhogy Van is nálam. teljes mértékben a fantáziádra bízom a dolgot. Oké-s. Mondjuk hát Én éppen, az én fantáziámat hagyjuk. figyelj. Ketten mégiscsak többre megyünk. De figyelj, ha üzéd van, bizonytalan vagy, akkor kérdezz nyugodtan. Nem azt mondtam, hogy egyáltalán nem segítek, csak azt, hogy mivel én tudom Hát jó magamról, van, hogy persze. messze nem vagyok olyan jó, mint amilyen lehetnék is. Ezért nem töröm magamat, hogy minden áron én építkezzek. Sikeresen elbasztam. Na mindegy. Visszacsináljuk. Kerek casting tép. Tearstone. Mindenképpen Steelstone-t akarsz velem csináltatni? A fene essen beléd! Azt ugye tudod, hogy a fűrészsel több fát ki tudsz hozni a logokból. Igen. Mindjárt megyek, most csinálom. Barátságos emlékeztető. Amúgy az előbb már úgy csináltam, úgyhogy... Csak azt Jó. néztem, hogy mennyire van messze meg ilyenek. A fűrészsel amúgy kézben is tudsz craftolni, úgyhogy nyugodtan vidd el a fűrészt, mert akkor addig csinálok másokat. Bronzot azt nem tudunk is csinálni, még van is. Ne zavartasd magadat emiatt. Na jó. Most már, hogy van valamennyi fémünk, most már nem kell úgy takarékoskodnunk a cuccokkal, mint eddig. Azért akartam elmenni az előző streamben bányászni, hogy legyenek ilyenjeink, hogy ne kelljen itt a magunkhoz verni a garast. Hopp. Eltörött a sapkám. Hát én ezt a két Diamond helmetet én összekraftolom. Enchant ide vagy oda. A kardok jobban izgatnak egyébként, mint ez. Na, szóval ott tartunk, hogy csináljunk Searstone-t. Tudom, mit felejtettem el. Na? Levélpointozni, hogy hol található láva a környéken. Legalábbis nem emlékszem, hogy lenne ilyen waypointunk, de mindjárt nézem.
Te nem találkoztál ilyen úri huncutsággal, mint láva, ugye? Nem. Az baj. Bármi nem az, hogy nem találkoztál, hanem az, hogy nincsen ilyen waypointunk. Ez a kérdés, hogy ez egyszer... Elfogadta, jó van. És mi van akkor, ha én mégiscsak 2x2-est csinálok belőle? Ja, bocsánat, nem magyarázok a streambe. Néha elfelejtem, hogy streamelek egyébként. Pro Streamer Movement. Szóval alapvetően, amit most építünk, az nem más, mint a Tinker's Constructnak a smelterie. Ez egy olyan nagyon izgalmas cucc, ami azt tudja, vagy fogja majd tudni, hogy bizonyos anyagokat meg tud olvasztani. Leginkább fémeket persze, de nem kizárólagosan fémeket. Itt egy érdekes pók. Mondjuk megöltem. Az nem tudom, Akartam kérni, hogy kell segítség is, vagy Nem. boldogulsz fel egyedül is. Tudod, mit szoktam mondani ilyenkor? Én hiszek benned. Hát az valahogy kevés. Most mondjuk nem volt kevés, de megesik. Ügyes srác vagy te. Na, van-e nekünk valami ilyesmink? Hogy kell a kobónmért csinálni? Meg keresem, meg nézem, de valahogy nem értem. Ja, bocsánat, nem tettem vissza a mortárt. Ja, dirt. Szóval, Ja nem az kell. itt egy mortár a ládában. Igen. És itt a mobdropposban van csont. Igen. És keresd meg a nejben a bómjának a receptjét. Jó. És az már segíteni fog a továbbiakban. Jó, hát ez nem egy nagy vasszizdasz. A mortárt majd rakd vissza, légy szíves. Jó. Hol volt a... Várjál. Ebbe. Ja, benne hagytam a... Meg a bómit se vetted ki. Amúgy a mortárt az betehet ugye balra. Nyugodtan. Na jó. Azért vannak itt ezek az eszközök, hogy könnyebb legyen craftolni velük. Nekem ez most kellett is egyébként. Egyszer, és akkor még kell. Jó. Üdvözlök mindenkit egyébként a streamben, akik esetleg itt vannak. Amúgy meg pont fát akartam növeszteni, na mindegy. Ez annyira én vagyok, tehát itt eltökölök azzal, hogy kell csinálni ilyen bómirt, azt utána meg nem megyek el használni a bómirt. Szia, Monyoska. Ez mi 07. Egy érdekes creeper, ami nem tudom milyen, de jaj. Ilyen fekete-piros szeme van. Ne nézd rá, az az Ender Creeper, az olyan, mint az Enderman. Nem bánt. Ez nem Ender Creeper, ami nem az, amit mutattál már. Hol van? Hát arra fele vagy, arra merre mész, aha. Ott van. Hopp. Meghalt. Nem tudom, milyen creeper volt, de... Király. Lehet, hogy nem is akarjuk tudni.
most, ahogy meghalt, igazából nem érdekes. Small magnetit óra, az kell nekünk, mert itt láttam egyet. Kiszedheted meg ott is hagyhatod egyre, most ércekben jól állunk amúgy. Jó, csak itt... Az mi? Megint belém csapott a villám. Szerintem van egy olyan mob a környéken, ami villámokat szór. Nagyon jó. Ó, az lesz az. Mi ez, valami Zeus? Nem áll. Deus Ex Machina. Szaggat is nagyon durván a game amúgy. Pedig nekem is nem bizony semmi közöm nincsen hozzá. Nem tudom. Már mindjárt. Jaj! Híha! Ez egy zombi volt amúgy. Hát nem egy zombi volt, jó pár volt. Jesszus. Nem, ma itt a két különböző dolog támadt meg téged. Apát, faszát. Egy robbanó nyilas skeleton, aki dobott egy enchantolt íjat. Meg egy olyan zombi, aki villámokat szórt, meg potion effekteket. De hol a bánatban van, amit elültettem? Ezért sapling, nem látom. Erre valamerre raktam le. Ott is egy creeper. Javasolhatok egy dolgot? Igen, menjünk el alul. Igen. Lehet, hogy segítene. Jaj! Ez nem jó. Mi? Van esély, egy fishing zombi támadott meg. Valami bepúlolt, de nagyon. Nagyon nagy a forgalom errefele, mindenképpen alszunk egyet. Na jó, menjünk. Hopp! Jó, legalább... Van nálam sárgolyó. Szerintem nálam is van amúgy. Na. Beleugrottam. Shit. Igen, itt a kert környékén légy szíves, ne ugrálj. Hova lett a... A... Cropstick? Nem a cropstick, hanem ami rajta volt, ez a... Hát, hogy ilyenkor nem dob semmit. Shit. Mindegy. Illetve nem mindegy, de... Ezért javasoltam, hogy ne ugrálj. Hát, jó. Na, hol van az a nyomorult sapling? Hát az egy creeper, nem sapling. Most már nincs itt creeper. Vigyázz! Hagyom, hogy te is köszörüld a kardodat. Jó, csak még mindig nem találom, hogy hova tettem azt a nyomorult fát, hát nem igaz. Magától ki fog nőni, majd akkor látni fogom. Milyen saplinget keresünk? Egy dzsungel saplinget. Talán valahol erre. Nem tudom, merre jöttem. Hát Y-search-en nem tudom megtalálni, szóval segítenék szívesen, de én is olyan vakon vagyok, mint te. Van nálam még egy amúgy, tehát lehet, hogy most egyelőre leteszem. Szerintem a ládában van több is, meg le is tudunk kérni ezért a shopból is, úgyhogy... Shop. Tudunk menni
Pingolni. Au. Hát ez igazán remek lesz. Na, barlanghang. A felszínen amúgy az normális dolog? Na, Hát figyelj, az előző barlangot is milyen közel tanáltuk meg a felszínhez. hát figyelj, amúgy nem baj, majd akkor az én csatornámról is készülhet ARG videó. Végén itt elrabolnak, vagy mit tudom én. Ez már Herobrine. Inversi x-akták hangok. Ti-ti-ti-ti-ti-ti. Muffin. BLT. Miért chillingelt? Mert kaptál HP-t. De jó. Mindjárt lesznek színes szívecskéid. Van. Már 2. Épp kajákat válogatok össze. Én akkor folytatom itt a bázist. Na, majdnem felhőbe fogunk lakni. És mint tudjátok, a felhők fölött mindig süt a nap. Kinőtt. Ja, ez a másik. Ez nem kinőtt, hanem ez annak a folytatása. Egyébként megpróbálhatom azt, hogy keresek még ide saplinget, és akkor megnövelem azt a fát. Na szóval nekem meg közben itten meglevődött. Ja, kézzel kellett volna klikkelni. Miért szájjal sikerült? Nem karddal és nem adta ide. Mondjuk most így se. Én már nem értem, hogy meg van bolondulva. Nem, van valamekkor esélye, hogy nem ad. De szó. Tehát, hogy van egy ilyen flat valahány százalékos esélye, hogy nem ad. De a cropsticket visszarakhatnád. Maradt nálam? Hát itt nincs. Hát, ahogy látom, itt sincs. Akkor kitapostad a cropsticket. Ezt el kell fedni valahogy, vagy nem tudom. Amúgy azt szokták, hogy így raknak fel ilyen félblokkot, és akkor... Vagy csak nem ugrálsz a bázis körül, fiatalember. Nix ugri-bugri. Na jó, ebből jó kis sorsz lesz, majd bevágom az eredetit. Na, visszaültettem a kitaposott fenyőfát. Szegény fenyő. Szági. Az a feladatunk, hogy... Ja igen, azért csináltam én. Jó, értem is, miért csináltam azt a utcost. Akkor azt mondjuk, hogy csinálunk 2 követ, abból egyet ide építünk, és akkor teljes lesz a Mercury. És egyből el is visszük ezt a tangot. Leürítem ezeket a vót. Bár nem ürítem le. És az a kérdés, hogy van-e valahol waypointunk lávára. Hát... A lavendula az nem az. Van egy csomó spawnerünk, which is very nice.
Nem úgy tűnik, mint a nekem lenne. De lávát nem látok sehol. El kell keresni, hát ha van olyan felszíni láva. Tavacska. Aha. Valahol volt még szerintem a legelején, amikor kezdtük. De hát, hogy az merre van már? A dungeon környékén lehet? Igen, szerintem. Hát... Ha van is eskü, nem látom. De... Az lesz, hogy elmegyek valamelyik bányába, és körülnézek a föld alatt. Okés. Nincs közel, de messze sincsen. Aha. Ez már nem az a szint. Belén spónolta a dzsungelfát. Ezt ismered a csigás viccet? Attól függ melyiket. Hát ságódoztam az erdőben, azt egyszer csak kinőtt előttem egy fa. Ezt eddig nem ismertem. Amúgy. Ja, mert ugye úgy indul a dolog, hogy a Sini kérdezi a csigát, hogy mi van egy hatalmas pumpa fejeden? A cságódoztam az erdőben, és egyszer csak kinőtt előttem egy fa. Bocsánat, ma tényleg nagyon pihent agyú vagyok, és káros vagyok az emberek mentális egészségére. Ezzel nem tudunk mit csinálni. A videó a nyugalom megzavarására alkalmas kép és hanghatásokat tartalmazza. Marha sokat látnak a nézők egyébként. Egyrészt a tartalom fele az az, hogy egy néger megy az alagútban. De strip mining-gal jutok el a lávatóhoz, mert nem pontosan tudom, hogy hol van. Pedig itt van valahol. Ja, itt csöpög a izére. Hol vagy lávaka? Ez igen. Azt sikerült egy nagy körte írni. Aha, itt van pedig. A nyíves anyját itt van pedig. Nem, nem. Nem mondom, hogy nem izgattam meg, de meg lett. Na. Túlélési egyszer egy.
lávatavak környékén. Legfontosabb dolog, hogy a mágnes azt ilyenkor mindig kapcsoljuk be, hogy a kedves tankunk, ami itt van, az ne a lávába essen bele. A következő, ami nagyon fontos lesz, az az, készüljünk fel arra, és ezért kell sokféle kaját enni, meg hogy sok szíved legyen, hogy a láva az inventoridban az bánt. Látjátok, már elkezdett sérülni a karakterem. De csak akkor, hogy a kezedben tartod, vagy akkor is, ha bármelyik másik slotban van? Ha bárhol az inventoridban van. Az fasza. Nem sűrűn tikkel, de folyamatosan. Illetve hát félig meddig random ez. Én most azért tudok ilyen kis bátor lenni, mert tetemes mennyiségű HP-m van. És nem kell én attól aggódom, hogy meghalok. Illetve hát a Keep Inventory tudata is nagyon sokat segít. Na, szóval, hol van itt? Igen, és miért valaki kiverni a hisztit, hogy Keep Inventory-val játszunk, mindenki úgy játszik, ahogy akar, kösz hello. Igen, ez eleve egy nehezített pak. Tehát, hogy nézzük, látjátok, a különféle mobok vannak, amik elég erősek is tudnak lenni. És ráadásul, ahogy haladunk majd előre a játékban, fogunk találkozni egyre-egyre erősebb mobokkal, meg bossokkal, meg mindenekkel. És azért van Keep Inventory, mert lesz olyan boss, amit többször kell kifussunk, hogy megölhessük. Ha alszol, akkor fölhílel, hát ha nem is full HP-re, de egy komplett izével. Egy komplett tornyi szívvel. Az király. Na, szóval, a kis smelteringben most már van láva, és van 8 slotunk. Gyorsan megnézem, hogy a Seared Stone-hoz mi kell pontosan. Bármilyen cobblestone-ból készült dolog. Jó. Ugyanis, mivel csak 8 slotunk van, ezért nagyon takarékosnak kell lennünk azzal, hogy mit égetünk. Viszont ha a Partbuilderben csinálok egy ilyen large plate-et, az 8 cobblestone-t emészt fel, nem a Toolstation-ben, a Partbuilderben. És ez azért nagyon jó dolog, mert egy stack cobblestone-ból pont 8 darab large plate lesz, és hogy nem elvtársak, 8 slotunk van. Egy pillanatra visszaszaladok a izébe a lávához, és tevépoint tudom, azt viszont elfelejtettem. Ilyen szép narancs sárgára. És annak, amit csinálunk most, annak az lesz az értelme, hogy látjátok, megjelent egy ilyen kis sáva plate mellett. Ezt akár te is megnézheted, Rolcsi, ha éppen a földön vagy. Mindjárt, csak most egy valamit nem értek, hogy hova lett a fa. Lába kiért és elmászkált. Hát de... És lehet, hogy én vagyok már fáradt testére, de hova a faszba lett? Altinte magát. Hát de... Mert ez van nálam, de ez szarfa. Ez nem jó. Neked minden állon dzsungelfa kéne. Hogy most... Várjál, mert én teljesen nem értem.
Most nem... Figyelj, nem lehet, hogy Vagy ezért várjál, bone meal autókipakolást csinál. használtál? Nem hiszem, nem. De várjál, mert bone meal-t azt csináltam, de most azt se találom. Most vagy én golyóztam be. Figyelj, itt van 13 dzsungellog a ládában. Igen? Nem ezt keresed? Hát A lehet. fás ládában nézzél bele. Ott van 13 Ö... dzsungellog. Mindjárt nézem, ha megtalálom a szememmel. Föntről innen a harmadik, Megvan. balról a második. A bőrcipőt azt miért itt tartjuk? Ez nagyon jó Költői kérdés kérdés. volt, nem biztos, hogy vannak választ rá. De ez... Na. Hát sajnos lekésted a dolgot. Én már Várjál, sok mielőtt mindent lekéstem. fáramástól. Hm? Gyere egy kicsit. Na. Ó, Szóval ő itt a smelteri. Őt fogjuk majd arra használni, hogy ne ugorjál bele, mert fáj. hát hamvasztó, nem? Sérülsz tőle, és belekerül a véred ami nem jó. Tehát Ha a hamvasztó. smelteri kontrollerrel jobb klikkelsz, akkor fel fog dobni egy érdekes buit, Igen. és azt látod, a bal oldalt látod, hogy mennyi láva van benne. Most 3520 millibucketnyi láva van benne. A gyors képzés azoknak, akik esetleg nem tudják. A millibucket az azt jelenti, hogy egy vödörnek az 1000 része, tehát a 3520 millibucket az 3,5 vödör anyagnak felel meg. De a smelteri középső részén, ahol ilyen rovátkolt dolgok vannak, ide kerül be az összes olyan cucc, amit megolvasztunk a smelteriben. Itt majd lehet ércet olvasztani, ingotokat olvasztani, öltözeteket készíteni, stb. És az alján van itt egy kis fehéres folyadék, őre azon írva, hogy Seared Stone, és azt írja, hogy egy blokkot tudsz vele kiönteni, és 152 millibucketnyi cucc marad még benne. Úgy néz ki a dolog, hogy egy ingotnyi cucc, az, ha nem Seared Stone-ról van szó, hanem bármásról, akkor az 144 millibucket. Egy blokknyi cucc, az 9x144 millibucket, az 1296 millibucket, azt hiszem. A Seared Stone egy kicsit másképp megy a matek, mert ha jól emlékszem, a Seared Stone az úgy számol, hogy egy cobblestone-ból lesz... Na most nem találom, nézd meg. Egy cobblestone-ból lesz 18 millibucket, és egy blokknyi az 360 millibucket, ugyanis a Seared Stone-ból értelemszerűen nincs ingot. És arra szeretném megkérni Rolcsi, hogy itt van ez a casting basin, és fölötte látsz egy ilyen kis csapot. A csapjál rá jobb klikkel. Aha, megnyitottam. Majd el kell zárni? Ja nem. Nem, magától elzáródik. Amikor az alatta lévő konténer megtelik, akkor automatikusan elzáródik. Aha, és Ha casting ránézel progress most a van. idejére, akkor elkezd szilárdulni. Igen. Aha, megszilárdult. Megszilárdult, és lett belőle egy Seared Stone. Aha. No már most. Ha megint rácsapsz arra a kis csapra, akkor most ugyan kitölti a maradékot, csak Szia, baby, nem lesz neked is tele, szép estét. Aha. Mert nincs elég a mod. mert nem volt benne elég. Aha. És még teszek bele egy kis cobblestone-t, amit majd szépen megolvad. De most nekünk erre a Seared Stone-ra volt szükségünk, mert a questhez ez fog majd kelleni. Adok neked egy modit, Bébru, hogyha nem haragszol. Azt hiszem, te az igazi vagy. Ha nem tévedek. Írd majd Discordon, inkább most még nem. Na, igen. Nagyjából ennyi volt most, és én meg akartam mutatni a És akkor Smartly, mi hogy lett? működik. Majd lesz, Jaj. casting table. Jaj. De nem tudsz kijönni. És azt hiszem, hogy bánt is. Bántani még nem bántott. Ja, illetve pontosabban akkor bánt, hogyha van bármilyen olvadt anyag benne. Na igen, mert az forró, gondolom. Igen.
Süti a kis tappancsodat. Mindegy, ez majd nagyobb lesz ez a smeltery, meg nem is biztos, hogy itt lesz. Csak ahhoz, hogy azt megépítsem, ahhoz még craftolnom kell nagyon-nagyon sok Searstone-t, vagy pedig el kell mennünk falut keresni. Olyan falut, ahol van épített smeltery. És hát mivel a falusiaknak nincsen rá szükségük, ezért én nem érzem úgy, hogy ellopnánk tőlük. Na, az egyik nézőm Inkább azt írja, hogy neki ez nosztalikus ez a mod. Még nem tudom, hogy az egész modpackra gondol-e, vagy csak az egyik modra, amiben van, de azt, ha gondolod, megírhatod, hogy az egész GregTech modpackre gondolsz, vagy csak az adott részére. A GregTech New Horizon modpack egyébként, ezt főleg neked mondom, Rócsi, mert valószínűleg nem ismered, egy elég régi modpack amúgy, viszont nagyon nagy változásokon ment keresztül. Tehát ha valaki most kezd el játszani, tehát ha valaki régen játszott a GregTech New Horizonnál, és most újra elkezd vele játszani, akkor gyakorlatilag teljesen másik modpackkal és félig másik játékkal is találja szembe magát. Azért, mert egyrészt egy csomó mod frissült, másrészt pedig kerültek is be új modok, illetve kerültek ki is modok. Nem tudom, meséltem neked. Megválaszolt, hogy csak az olvasztóra gondol. Nem tudom, hogy meséltem neked, de a GregTech New Horizon pack, ugye ő egy 1.7-es pack, mármint ezt nyilván tudod is. Amiért ez fontos az az, hogy bocsánat, egy pillanat, csak számolgatnom kell egyet. Viszont ez egy olyan pack, amit folyamatosan fejlesztenek. Tehát nem csak, hogy magát a modpackot fejlesztik, hanem a GregTech New Horizon-nek a fejlesztői átvették a fejlesztést olyan modok fölött, amiket az eredeti fejlesztők már nem fejleszt, vagy pedig 1.7-re nem támogat. És folyamatosan érkeznek a különböző modokhoz javítások, illetve új funkciók is. Nem csak a GregTechhez például, hanem például most újra fogják írni ezeket a növényeket, amiket itt használunk itt a cukornád, meg fa, meg egyéb formálásokhoz. Azért, hogy determinisztikusabb legyen a statisztikája, illetve például portolták az egyik olyan modot is GregTechre, ami 1.7-re nem, vagy nem teljes formájában volt jelen. Szóval nagyon aktívan fejlesztik ezt a pakkot, illetve a benne lévő modokat, ami tudván azt, hogy egy 1.7-es pakról beszélünk, azért nem kis teljesítmény. De hát igazából ez most az, hogy egy hetes nagyjából tök mindegy, mert amúgy rengeteg minden van benne, tehát rá se ismersz feltétlenül, hogy egy hetes, tehát hogy... Igen, hát ugye az alapjáték 1.7-es, szóval van egy csomó alapmechanika, ami nem változott, vagy nem nyúltak hozzá. Például ilyen a falusiaknak a szaporítása. Az nem a modern módon működik, hanem az 1.7-es pakoknak megfelelően működik. Ha bárki játszott régi 1.7-es pakkal, akkor tudja, hogy miről beszélek. És ez például tud kihívásokat támasztani azok számára, akik mondjuk nem játszottak ilyen régi Minecraft-tal. Rendben, még Blue, majd írd meg Discordon. De hogyha olyan, akkor nyugodtan odaírhatod a videó alá kommentbe is. Tényleg pörgessétek már meg azt az új ARG videómat, létszik. Nyomjatok rá lájkot, meg írjatok oda kommentet, mert ezt már beszéltük is stream előtt Ronnal is, hogy borzasztó, hogy egyszerűen mennyire nem dobja fel az algoritmus azokat a videókat, amiken sokat dolgoznak az emberek.
és múltkor is egy kisgyereknek a streamét, amiben semmit nem csinált, csak vinnyogott a Robloxba. Egyszer 30-an nézték egy időben, minket most is, tehát engem például YouTube-on 4 ember néz. Miközben azért tényleg csinálunk valami egész jót, te megtartod a tutoriál részét, én mint egy nem is tudom, ilyen zöldfülű így próbálom megtanulgatni, és ezt alig nézik, borzasztó. Lehet egy off-topic kérésem? Na. Megtennéd, hogy visszateszed a mortárt a helyére? Aha. Hát ha nálam van, ja nálam van, jó. Volt egy tippem, hogy nálad van. Bocsánat, hogy a nagy streaming contentet Ja, megzavartam, de nem nincs annyira kőbevésve. Amúgy lassan 10 óra, nem tudom, hogy még tervezünk-e valami nagyon olyan dolgot. Nem mintha most nem nagyon szabadulni akarnék, tudod, csak ja, olyan nagyon komoly dolgokat nem tervezek én sem. Annyi, vagy egyébként lehet, hogy abba is hagyjuk a streamet, mert nekem lassan megint el kéne mennem egy kis technikai szünetre. Viszont az lesz majd, hogy streamen kívül be fogom fejezni a Smeltery-nek az építését, ami azt jelenti, hogy fogok még hozzá dolgokat craftolni. Úgyhogy arra készüljél, hogy jövő pénteken már egy sokkal jobb Smeltery lesz is, lehet, hogy nem is itt. Viszont a házzal kapcsolatban egyetlen egy dolgot szerettem volna kérni. yeah. Nem tudom, hogy tervezed építeni, de az lenne szerintem a célra vezető, hogyha valamilyen olyan dizájnt választanál, ami tud moduláris lenni, tehát tudunk hozzá új szobákat, meg új helyiségeket építeni. És biztos, hogy az a ház, az egy ideiglenes otthon lesz valószínűleg, ha csak nem tudjuk nagyon felbővíteni. Gondolkozz úgy, hogy ha abba akarunk bázist építeni, akkor lehessen szinteket is építeni, tehát hogy lehessen akár több szintes a ház, ugyanis még a Steam-ben nem is annyira, de később iszonyatosan területigényes lesz a Gregtek. Tehát, hogy nyugodtan tessék hatalmas területeket építeni. Okés. Nem feltétlenül meg a bérre gondolok, de valami... Jó, persze értem. Valahol a kettő között. Láttam már, azt hiszem, várja, az is, amikor mutattál, az is grektekes volt, nem? Amit mutattál még Discordon, hogy te ott építgettél azt a bázisodat. Az is ez így elég komoly, meg nagy volt egyébként, úgyhogy... És az még picinek is számít. Tehát, hogy nekem az az egyik átkom, hogy én nem tudok nagyot építeni. Mert én ahhoz vagyok szokva, hogy ugye én ezt meséltem neked, hogy én olyan gépen kezdtem el Minecraftozni, ami hát a játékfutatásra mérsékelten volt alkalmas, és ebben a mérsékeltenben rengeteg irónia van. Egyébként hasonlóan kezdtem én is, tehát nem csak ezt a modpacket, tehát hogy jön most ez a modpack is a 20-30 FPS-sel fut, meg valahogy nullára lemegy, de amikor oké, hello, Blue, hello. Szóval amikor még MT-zni kezdtem, nekem is olyan volt, pedig akkor még bőven ilyen 1.0 környékén tartottunk, tehát azért nem volt annyira tele a game sem, meg minden, de Flat World-re építettem állandóan, mert egy normális alapvilágot alig bírt. Tehát egy... Na igen, szóval én olyan gépen kezdtem, hogy ilyen 15 FPS volt a max, amit ki tudtam csiholni a játékból, és emiatt relatíve kis területekre építettem be magamat, mert egyszerűen nem tudott túl nagy területet lerenderelni a gépem, nem volt rá alkalmas. Úgyhogy... Valahol talán ennek köszönhető nálam, hogy annyira nem kapok agybajt, hogyha nem 60 FPS-re megy valami. Valaki infarktust kap, meg elmegy az esze, nekem szinte fel se tűnik. Tehát nekem, tehát jó, látom a különbséget, de azért nem zavar annyira, mint a mai gamerek, meg azért de nagy gamer PC-knél az emberek, hogy eldropolt itt 10 FPS-t, úristen.
Igen, egyébként nagyon vicces, mert ez főleg az én csatornámon nagyon vicces, ugyanis a Medieval Frontiers-nél pont azon dühöngtem, gyakorlatilag majdnem minden streamben, mindenhol a kettőben, ami eddig volt, hogy a Medieval Frontiers ugye ezt mondta neked, hogy demo verzióban van még csak a játék, és van egy olyan bugja a demónak, hogy ha víz közelébe mész, tehát így, mint ahogy én most kijövök ehhez a tóhoz, akkor az FPS-em az nagyjából a negyedére leesik, és ezt így egészen konstans módon ott is tartja magát. És ez azért kellemetlen, mert bár én hozzászoktam ahhoz, hogy kevés FPS-sel játszak, de nekem ez ugye csak akkor működik jól, hogyha folyamatosan annyi FPS-sel működik a játék. Viszont ha hirtelen esik le az FPS, akkor viszont az irányítás az nehézkes tud lenni. Persze, és a droppolgasszon a szét. Hát, még a droppolás nem is annyira zavar, hanem azt, hogy nagyon nehéz émelni. Úgy, hogy hirtelen a szemed ugye 30-40 FPS-hez van szokva, és hirtelen leesik 10-re az FPS-ed. Úgy émelni nagyon nehéz, és folyamatosan attól rettegtem, hogy meg fog támadni valami a tó körül, mert hát lássuk be, hogy azért harcolni 10 FPS-ben picit nehéz. Hát igen, mint én az előbb a pókkal. Elég érdekesen hadakoztam, de meglepne. Na, szóval, ha gondolod, akkor egyébként zárjuk a streamet. Kint vagy bent? Nekem tök mindegy. Kimehetünk kintre ide a szokásos helyre, ahol legutóbb zártunk. Figyelj, vagy menjünk mutassuk meg, hogy hol tart az új otthonunk. Hát mondjuk nálam már látták, de jó. Én is voltam fenn egy pillanatig, de szóval ez lesz majd hát az új akkor otthonunk. lehet majd végül is akkor ebbe az irányba, meg minden irányba lehet ezt bővíteni, hogyha gondoljuk. Igen, azt akartam kérni, hogy készítsd elő, hogy itt ajtó, lukak, meg ilyesmi legyen. Tehát tudom, mivel jár az építkezés szempontjából egy ilyen, azért adtam a tippet, hogy akkor ez így lenne értelme. Oké, majd meglátjuk, az is lehet, hogy akár akkor ezt az építkezést majd egy ilyen lonely streambe bepróbálom, vagy nem tudom. Meg lehet, én is besegítek, mert majd az smelter építés után majd érts feldolgozni akarok. Szinten off-stream, mert az rettenetesen unalmas tartalom. Vagy lehet, hogy indítok streamet, de az ilyen nem beszélő stream lesz. Akár igen. Kinemítem és csak csinálom. Jó. Én mindestre a szerveren maradni fogok, mert be akarom fejezni Smelternek az építését. Oké. És aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz. Na most ugye melyik? Ezt akartam. Átszúrtam a macit. Ráadásul egész kellemetlen helyen csináltad ezt. Szóval, nagyon szépen köszönjük, hogy velünk tartottatok. Az biztos, hogy jövő pénteken megint találkozni fogunk Rolcsival, és együtt fogunk streamelni. Elképzelhető, hogy lesz Minecraft stream az én csatornámon, ilyen magányos stream, illetve jövő szerdán a csatornán hát nem folytatjuk, hanem újra kezdjük a Medieval Frontiers végigjátszásunkat, mert hogy spoiler, sikeresen meghaltam benne. Méghozzá nagyon banálisan halálra fagytam. Úgyhogy a szerdán valószínűleg megint nekiugrunk a faluépítésnek. Rolcsi pedig, ha jól tudom, akkor Vanilla Minecraftot fog játszani a saját csatornáján valamikor. Hát valószínű igen a héten, vagy a hétvégén, majd meglátjuk. Még az is lehet, hát én nem tudom. Most dolgozok egy új ARG videón, megnézzétek meg a csatornámon a legújabb videót a Youtube-on. Szerintem egész jó lett, az eddig leghosszabb
ARG videó, vagy bármilyen videó egyáltalán a csatornán, úgyhogy szerintem a sztori is elég izgalmas, úgyhogy és annyit elárulok itt is, hogy már készül a következőnek a scriptje, úgyhogy nem maradtok ARG nélkül sem, még lehet a héten. Úgyhogy ja, akkor Az köszönjük király. szépen a mai figyelmeteket, találkozunk legközelebb, hello, hello! Sziasztok!